Fejenként minden évben 50 kg élelmiszer dobunk a kukába. Miért nem adjuk ezt inkább oda azoknak, akik hasznát vennék? Fogyasztunk és fogyasztunk vég nélkül. Az biztos, hogy ez csak a jéghegy csúcsa. Van, aki nem hagyja veszni az élelmiszert és megpróbál segíteni másokon. Itt a világnak ezen a részén az éhezés szerencsére nem általános probléma. Mindennapos látvány, hogy ülünk a terített asztal mellett, gőzölög az ebéd, viszont ritkán gondolunk abba bele, hogy mennyire pazarlóan fogyasztunk. Világviszonylatban az összes megtermelt élelmiszer mintegy fele a kukába kerül. De miért van ez így? Miért nem inkább azoknak adjuk ezt az élelmiszer mennyiséget, akik valóban megennék? Lehet, hogy nem a fele, csak a harmada megy a kukába, pontosan nem tudjuk. Az viszont tény, hogy az élelmiszer egy részét egyszerűen kidobjuk. A felmérések szerint Magyarországon évente fejenként átlagosan 50 kg élelmiszert pazarolunk el. Ez súlyban 100-130 adag egytálételt jelent. Másképpen minden harmadik napi ebédünk a kukában végzi. Az Élelmiszerbank raktárában vagyunk. Ennek a szervezetnek az a célja, hogy az élelmiszer felesleg ne a kukába menjen, hanem azok kaphassák meg, akik rászorulnak. Igaz az, amit hallottam, hogy átlagosan Magyarországon minden egyes állampolgárja 40-50 kg élelmiszer dob a kukába egy évben. Igen, ez így van? Uniós statisztikákból azt látjuk, hogy ez így van. Erre nekünk egyébként pontos méréseink nincsenek. De ez elég sok, nem? Ez sok. Azt összehasonlítjuk mondjuk Nyugat-Európa vagy Észak-Amerikához képest, akkor kevés, mert ott az lehet, hogy 100-110 kg is fejenként évente. Tehát a háztartás az egyik melegágya az élelmiszer pazarlásnak. Persze országon belül is változik. Tehát nyilván nálunk is vannak olyan régiók, rengeteg olyan család van, ahol nem dobnak ki egy deka kenyeret sem. Tehát a háztartások számítanak az egyik legnagyobb élelmiszerpazarlónak. Azt viszont, hogy pontosan mennyi élelmiszer dobunk ki otthon, nem lehet tudni. És mindenhol keletkezik valamennyi élelmiszer hulladék. Nem tudnám megmondani, hogy mennyi, de tonnákban mérhető. Evidensnek tűnik, de a gyakorlatban mégsem az. Az otthoni élelmiszerpazarlás igenis csökkenthető, és nem is túl bonyolult módon. Hogyan lehet úgy racionalizálni a fogyasztási szokásokat, hogy minél kevesebb legyen az a hulladékmennyiség, ami végül a kukába kerül? Egyszerűek azok a dolgok, amit csinálni lehet. Tehát például nagyon fontos az, hogy időről időre átnézzük, hogy mi van a polcokon, meg mi van a hűtőben, és azt, ami nem sokára lejár, azt előre kell pakolni. Nagyon érdemes cetlit írni vásárlás előtt, mérjük meg. Tehát, hogy érdemes ezzel egy kis időt tölteni, mondjuk egy hétig az összes élelmiszer hulladékot külön gyűjtjük. Mert ugye legtöbb ember, hogyha megkérdezik, hogy nálad te dobsz ki élelmiszert, akkor azt mondja, hogy nem. Én soha. Persze. De amikor elkezdjük tényleg megmérni, akkor szembesülünk vele, hogy azért... Csak próbaképp nézzünk be egy hűtőbe, történetesen a riporter lakásában. A mi hűtőnkben már igencsak időszerű a nagy takarítás, mert már elég erősen szaga van, úgyhogy és megnézem, hogy mit lehet kidobni. Van egy penészes citrom, tojásfehérje. Nem sáfárkodtunk jól a dolgokkal. Van egy-két archaikusabb darab is, például ez a nagyon-nagyon régen megpenészedett olívabogyó. Nem is tudom, hogy élhetett túl ennyi ideig a hűtőben. Körülbelül ennyi keletkezett, ez egy igen gusztustalan kis csomag, nem is olyan kicsi, igazság szerint. Ez 1,3 kg. Tehát nagyon sok élelmiszer megy a kukába, holott rengetegen vannak, akiknek szükségük volna rá. Durván azt lehet mondani, hogy mondjuk Magyarországon van mondjuk 3 millió olyan ember, aki nem hal éhen, de hogy azért jól jön neki az élelmiszer kiegészítés. Az azért elég durva szám, hogyha így belegondolunk. Így van. És ehhez képest, ugye ez egy nagyon paradox helyzet, hogy ehhez képest meg van 100 000 tonna élelmiszer, amit kidobunk.
fogyasztói társadalomban élünk, ez teljesen közhely, de hogy az egész dolognak a logikája az arról szól, hogy minél többet vegyünk, és ez az élelmiszerre ugyanúgy igaz. Azért az úgy vicces szokott lenni, hogy mondjuk egy 3 napos hosszú hétvége előtt az emberek ilyen... Igen, mint hogyha legalábbis a világ vége jönne. A világ vége jönne, és akkor ilyen, nem tudom, ilyen 5 kiló liszteket, meg cukrokat, meg nem tudom micsodákat, meg teli kosár, pedig hát kicsit így érdemes is saját magunkat is megfigyelni, hogy most tényleg, tehát most az tényleg biztos szükség van rá, és meg fogom enni. És hogy mi egyszerű fogyasztók honnan vesszük az élelmiszert? Többnyire természetesen az élelmiszeráruházakból. Itt is hatalmas mennyiségek vesznek kárba, például azért, mert az áru megsérül szállítás közben, vagy csak azért, mert jön az újabb szállítmány. Azt lehet-e tudni, hogy mondjuk egy áruházláncban mennyi élelmiszer marad meg? Az áruházláncok ezzel kapcsolatban mennyire titkolózóak? Hát ezeket nem publikálják, ezeket az adatokat, úgyhogy erről nekünk sincsenek pontos információink. Mi azt becsüljük egyébként, hogy körülbelül Magyarországon olyan 100 000 tonnányi olyan élelmiszer van, ami reálisan megmenthető lenne. Ausztriában is sokáig ez volt a helyzet, de mostanra sok minden megváltozott. A Wiener Tafelnél járunk, ez a bécsi civil szervezet 3 tonna élelmiszert ment meg naponta. 16 000 rászorulóhoz juttatják el az élelmiszeradományt 100 partnerintézményen keresztül. Adományokat 180 kereskedő cégtől kapnak. Az élelmiszerüzlet láncok sokáig letagadták, hogy élelmiszer dobnának ki. Azt mondták, hogy ez a dolog nem létezik. A cégek azt mondták, mi eladunk és semmit nem dobunk ki. Innen indultunk. Nem volt könnyű rávenni a vállalatokat arra, hogy beismerjék, mégis van ilyen. A szupermarket ugyanis úgy működik, hogy minden árunak abszolút tökéletesnek kell lennie. Innen kellett eljutni odáig, hogy adományként felajánlják azt az élelmiszert, ami különben a kukába menne. Ez egy hosszú folyamat volt, és még korán sincs vége. Vissza Magyarországra, itt tehát van 3 millió ember, akinek jól jönne ez a megmenthető 100 000 tonna élelmiszer. Tettünk egy próbát, hogy kiderítsük, mennyit dobnak ki az áruházak. Lehet-e tudni, hogy az önök üzleteiben összesen mennyi élelmiszert dobnak ki? Tehát mennyi élelmiszer hulladék keletkezik? Nem tudom erre válaszolni, franchise rendszerben működik a hálózatunk, nem központi irányításban vannak. A mi üzleteinkben. Volt már ilyen, hogy megkeresték önöket ilyen kérdésre? Nem volt. Ön mit javasol, hogyha ennek az adatnak próbálnék utána járni, akkor mi a megoldási lehetőség? A valószínűleg érzem nincs, megmondom őszintén. És hogyha mégis ezt megpróbálnám az üzletektől összegyűjteni, akkor hogyan? Hát a üzlettől egyenként megpróbálja összegyűjteni. A kapcsolásig szíves türelmét kérjük. Köszönjük. Az áruházakhoz még visszatérünk. Mi a helyzet a vendéglátással? Ott mennyit pazarlunk? Körülbelül olyan 5 kiló a heti moslék, amit elszállítanak, és ennél valamivel több a zsíradék, olaj, zsír, ami ugye külön helyre kerül. Hát igen, itt mindig meleg van. Ide behozzák azokat a tányérokat, amiken esetleg maradt egy kis étel, és itt van ez a hordó, amiben a moslékot gyűjtjük. Ezt ez a Biofilter nevű cég hozza, és hetente viszik el. Aha, szakszerűen lezárva. Igen. Hát alig van benne valami. Most nincs sok, de ez amúgy is trend a vendéglátásban. Nem hatalmas nagy étlapokkal működnek a vendéglátóegységek, hanem inkább kisebb alapanyag mennyiségből, minél változatosabban, rövid ideig tartó séfmenük, heti ajánlatok, napi menük. A vendéglősöknek tehát nem érdekük a pazarlás. Mi van akkor, ha valami felesleg mégis marad a konyhán, amit szívesen odaadnának a rászorulóknak? Ha mondjuk egy kifőzdét vagy egy bármilyen éttermet veszünk alapul, akkor az a konyhai hulladék, ami megmarad, és nem a tányér szélén megmaradt megrácsált rántott húsra gondolok, hanem arra a konyhai hulladékra, amit még lehetne hasznosítani. Azt lehet-e hasznosítani? Konyhai hulladékot biztos, hogy nem. De ha mondjuk bepanírolsz 10 szelet rántott húst előre az étterem konyhafőnöke, és mondjuk aznap nem kerül kiszolgálásra, de ő még úgy ítéli meg, hogy a húsnak a fogyaszthatósági idője, a felhasznált tojásnak a fogyaszthatósági ideje, illetve megfelelően tárolta, akkor ad abszurdum elképzelhető azt, hogy ő azt még másnap is felhasználja, de ez minden esetben az élelmiszer vállalkozó felelőssége.
Azt tiltják a szabályok, hogy ha már felszolgált, kiszolgált élelmiszer, tehát kim volt már egy ilyen eladó térben, vendégtérben, bármivel szennyeződhetett, ráköhöghettek, beszennyezhették, bármilyen betegség közvetítő forrása lehet, akkor ezt már nem lehet forgalomba hozni. Ez egyébként ez a rétes, ez már külső hatásoknak van kiterve, hiszen ez kint Így volt. van, mert kint volt. Köszönöm. Tehát ezt már elvileg, ha megmaradnak, köszönjük, akkor már Tehát ha meg nap kéne végén semmisíteni. megmarad, akkor igen, ezt hulladékként kell kezelni. Ennek ellenére a konyhai maradékot elviszik az alkalmazottak, vagy moslék lesz belőle. A zsiradék, olaj, más történet, az erre szakosodott cégek szállítják el, leggyakrabban biogáz erőművekbe. Az, amit a társaságunk havi szinten mondjuk begyűjt ebből a hulladékból, az egy ilyen 300-500 tonna. Ilyen típusú hulladékból jóval több képződik az országban. A becslések szerint ez elvileg a duplája. És ebben még nem is tartozik bele a lakossági feltételezem. Tehát, hogyha Nem, mi nem beszélünk lakosságiról. A véleményem szerint még mindig többet bocsát ki a lakosság, ez az én magánvéleményem, hulladékokból, mint mondjuk ezen hulladéktípus begyűjtése országos szinten. Az élelmiszerek veszélyes hulladéknak minősülnek, elszállításukra és minden egy külön szabályzatunk van. És feltételezem, ezért fizetnétek is, hogy valaki elszállítsa és megsemmisítse. Így van. Tehát ennek is természetesen költsége van. Újra Bécsben járunk. Itt vannak olyanok, akik saját kezükbe veszik az irányítást, és megmentik, ami az üzletek kukáiból megmenthető. Nóri és Jörg heti 2-3-szor járnak kukázni. Élelmiszerre nagyon keveset költenek. A célpont mindig az üzletek mögötti hulladéktároló. Spárga, zöld spárga, rukkola saláta. Anyám, ez teljesen érintetlen csomag volt. Semmi baja nincs. Hallo. Hallo. Guten Abend. Guten Abend. Kann ich Ihnen helfen? Wir schauen. Was machen Sie? Héten volt egy ilyen, hogy bejött a rendőrség ide és elkaptak valakit. Akkor lehet, hogy jobb lesz, hogy elérünk. Igen. Még egyet búvárkodunk, aztán elindulunk. Ezért kell sietni mindig. Ezeket odaadhatom neked? Alaptörvény a dumpsterkedésnek. Mindig hagyj el a másiknak is. Aha. És mindig tisztán hagyd el a helyiséget, és zárd be magad után az ajtót. És hát, ha találkozom másokkal, akkor osztózol azon, amin már van. Robin Hood. Azt azért nem szoktuk, mert lyukacsos az zacskó. Ja. És a lyukacsos zacskót azt inkább nem. Ez egy kicsit nyomott, azt is inkább vegyük ki. Rá van írva, hogy az élelmiszer értékes. Lebensmittel sind kostbar. De ez azért van már eleve leértékelve, mert lejárat közeli? Mert lejárt közeli. Hát ez mai. Honnan van kulcsotok? Ez egy ilyen, akik járnak, valahonnan egyszer valakinek volt, és akkor ez így másolódik. És mi most már közben 3 vagy 4 embernek másoltunk kulcsot, és elmegyünk egy török kulcsmásolóhoz, és ő már tudja, hogy ez a szeméttároló. Hát általában mosolyog, és akkor másolja. Vannak már ilyen ismert arcok, amiket már így ismersz. De a szuper az egészben, hogy általában, hogyha így kitúrsz dolgokat, és azt mondod, figyelj, van 3 fej salátem, kértek? Akkor ilyen csereakció indul egy a szeméttárolóba. Másodlagos piac? Aha, pontosan. Ez pedig újra Budapest. A nagy élelmiszerüzlet láncok valószínűleg itthon is hasonló mennyiséget dobnak ki, mint Bécsben, és mindezt úgy, hogy nagyon sokan csak a melegedőn látnak ételt. Hány ember lett Budapesten kb., aki mondjuk rászorul arra, hogy megkapja így az ennivalót? Sok hajléktalan ellátó intézménybe nem csak a hajléktalanok mennek be, hanem inkább fogalmazhatnánk úgy is, hogy ez a szegények ellátása. Nagyon sok alacsony jövedelmű ember él itt a környéken is akár, és hogyha mondjuk csak a reggelét kapja meg tőlünk, vagy veszi igénybe, még azt is lehet mondani, hogy az is egy elfogadható dolog, hiszen akkor legalább a reggelije megvan. Itt elvileg 120 adag élelmiszert osztunk ki naponta, ez ugye változik, mert van, amikor 150-et, van, amikor 100-at. A kereskedelmi cégek külföldön nagyon sok helyen úgy működnek, mondjuk az ilyen szupermarketek vagy közértek. Mit tudom én, ha 8 óráig van nyitva egy bolt, akkor lehet, hogy 6-kor az összes olyan terméket, ami aznap ilyen friss áru, mondjuk pékáru, azokat 6 órakor leszállított áron adják oda, féláron, negyedáron, nem tudom, 10%-ért. Ez például nálunk is beválna. A másik kulcs probléma sokak szerint a lejárati idő kérdése. A
fogyaszthatósági idő azt jelenti, hogy ez a termék addig a dátumig fogyasztható egészségügyi kockázat nélkül. A minőségmegőrzési idő, az, mint a neve is mondja, azt jelenti, hogy a termék addig az időpontig, vagy a gyártó addig az időpontig garantálja a terméknek azt a bizonyos minőségét. A minőségi megőrzési időt maga az élelmiszergyártó határozza meg, de ezután a dátum után az élelmiszer még nagyon-nagyon sokáig fogyasztható. Ma Magyarországon a minőségi megőrzési idő után nem lehet sem kereskedelmi forgalomba, sem pedig karitatív célú forgalomban kiadni termékeket. Tehát például itt van ez a sólet konzerv, aminek nyilván van egy minőségmegőrzési ide, ez mondjuk 2017 augusztus. Ezt a konzervet 2017. augusztus 12-e után már mi sem adhatjuk oda senkinek, meg más sem. Holott még jó minőségileg. Igen, tehát holott jó, ami jogszabály, tehát uniós jogszabályok sem tiltják ezt a dolgot, és azért is hívják ezt minőségmegőrzési időnek, és nem fogyaszthatósági időnek, a kettő nem összekeverendő. Miért nem lehet azt megcsinálni, hogy nem a 4. év után egy nappal adják oda, hanem még mielőtt lejárnak, 4 évig. Ha 4 évig nem tudta eladni, akkor valószínű, hogy az utolsó 1 héten vagy 2 héten már nem fog múlni a dolog, akkor minden további nélkül odaadhatná. Magyarországon mi csak azt javasoljuk, és azt próbáljuk elérni, hogy ne kereskedelmi forgalomba, de legalább karitatív céllal, tehát hogy ne kelljen megsemmisíteni ezeket az élelmiszereket, hanem hogy eljuthasson valakihez. Az lenne a jó, hogyha a termékek csomagolásán azt a dátumot tüntetnék fel, ami után már tényleg nem fogyasztható az adott termék. A lejárati időt úgy határozzák meg egyrészt élelmiszerbiztonsági szempontból, hogy ne okozza a fogyasztónak az egészségkárosodását, másrészt minőségi szempontból, hogy annak olyan íze, olyan illata, olyan állománya legyen, amelyeket megszokott a fogyasztó, amiket kedvel, amiket mondjuk komoly pénzért brandépítés közben fölépített az adott vállalkozás. A magyar szabályozás az egyféle lejárati időt ismer. Ez minőségmegőrzési idejű termék, itt azért különbséget kell tenni a fogyaszthatóság meg a minőségmegőrzési idő Pontosan így van, de a magyar szabályozás nem tesz különbséget, vagy igen? Nem. A magyar szabályozás ebből a szempontból szigorú, és nem teszi lehetővé a lejárat utáni forgalmazást. És ez jó van? Ez egy olyan mérleg, aminek az egyik serpenyőjében a közegészségügy, illetve az állategészségügy van, a másik serpenyőjében pedig ugye a pazarlás elleni küzdelem. Hát az biztos, hogyha a lejárat előtt mondjuk 5 nappal, 3 nappal, 2 nappal kötelezve lennének a kereskedelmi cégek, hogy azt valamilyen módon úgy értékesítsék, akár kedvezményesen, akár ilyen élelmiszerbankon keresztül, akkor szerintem az egy működőképes dolog lenne. Szerinted annak volna értelme, hogyha mondjuk az áruházláncok számára kötelezővé válna az, hogy a lejárat közeli vagy éppen lejáró élelmiszereket fel kéne, hogy ajánlják karitatív célra? Ez egy nyomás lenne, de én azt gondolom, hogy ezt kvázi önkéntesen is sokkal egyszerűbb megoldani. Nem hiszem, hogy ez célszerű lenne kötelezővé tenni. Jó, akkor ne legyen kötelező. Valamit viszont lehetne tenni, például a kereskedői oldalon. Ez az élelmiszer is a kukába kerülne, de ez az áruház máshogy kezeli a dolgot. Ahelyett, hogy elszállítatnák megsemmisítésre, felajánlják másoknak. Jelen pillanatban mi 55 szervezettel dolgozunk országos szinten, ez körülbelül 23 000 rászorulóhoz jut el. Ez ilyen 70-80 tonna, körülbelül értékben, polci értékben olyan 200 millió forint. Miért nem így csinálja az összes többi áruházlánc? 2 évvel ezelőtt indultunk el mi ezzel a közös programmal a Magyar Élelmiszerbank Egyesülettel, és úgy is indult a program, hogy mi lennénk abszolút egy ilyen teszt, és hogyha ez jól sikerül, akkor ők ezt mint jó példa szeretnék a többi magyarországi kereskedelmi láncnak is így ajánlani, vagy bemutatni, hogy egy ilyen program sikeres tud lenni, és jól tud működni. Hát mi azóta várjuk, hogy legyenek követőink, de reméljük egyszer lesz. Láttam, hogy az áruházak néha lecsökkentik a lejárat közeli élelmiszerek árát 30-50%-kal. Erre van egy kis matrica a csomagoláson. Ez számukra kötelező? So it's like legally obliged or it's also volunteer. There's also volunteer business policy. It's just like Nem, ez önkéntes dolog. Az a helyzet, hogy az élelmiszerláncok vezetősége sem szívesen dob ki élelmiszert. De van az az üzletpolitika is, hogy a vásárlónak tökéletes árut kell eladni. The logic that they just want to have like super excellent food for the consumer, for the customers. Ha a lejárat közeli élelmiszert féláron adják, akkor biztosabb, hogy nem marad rajtuk az áru. Szóval jobban járnak, az ilyen áru pedig teljes biztonsággal fogyasztható. Totally safe.
Ha már Bécsben vagyunk, lássuk pontosan, mit lehet kiszedni a kukából egy átlagos este. Ez ott van, is megnézek, csak ennyi baj van vele, hogy egy volt, nem? És a maradék az jó. Das sind noch die diese Dinge und das war's. Das war's? Ez meg rukkola. És így el nem tudom képzelni, mi baja lehet az egész csomagolással együtt, úgy, ahogyan kidobták. Ennek mi baja lehet ennek a rukkolának vajon? Érkezett új szállítmány. Na, ezen közel sincs vége. Még van más, nem? Ez kb. Még egy kapásból 10 kilónyi kaja. Na? Kiszámoljuk, mennyit érhet a kikukázott élelmiszer. Aber bei dem ist es voll. I think one package is 2 euros. Could be, yeah. Szóval forintban ez mennyi? 3 Times 300 is like 10,260 forint. Ez még 10 000 forintnyi kaja. Ez azért elég jó, nem? Ez egy erős napnak a fele. Van egy ilyen kis csöpp rajta, ez micsoda lehet olyan, reméljük, hogy víz. Itt. De amúgy összességében egy ilyet már befaltam, és semmiféle gond nem volt belőle. Abszolút. Újra Budapest, egy piacon járunk. A Food Not Bombs aktivistái csupa olyan zöldséget és gyümölcsöt gyűjtenek az árusoktól, amit a kereskedők a nap végén máskülönben kidobnának. Ebből az alapanyagból rászorulóknak főznek. Főként vegán kajákat főztök? Igen, nagyrészt vegán, néha vegetáriánus, amikor tejterméket is sikerül szerezni, akkor nyilván felhasználjuk, volt már túrós tészta is a menüben. Nem kockázatos, hogyha mondjuk tejtermékekről van szó, akkor azért van némi egészségügyi kockázat. Mi megesszük azt, amit főzünk, nem csak úgy odaadjuk. Aha, szóval ez a trükk. Igen, ez a trükk, és mindent mielőtt felhasználnánk, megkóstolunk, hogy ez ehető. Nyilván abból főzünk, amit mi is megennénk, és olyan ételt. De most sokat elraktam neked. Az jó. Ezt is vihetitek, ami ebből nektek jó? Minden jó nekünk. Kidobandó zöldséggyümölcs van-e, amit el tudnánk kérni, jótékony célra lesz, hajléktalanoknak főzünk belőle majd ételt. Bármit nagyon szívesen. Hú, köszönjük. Miért csináljátok ezt? Hát mert valami rávit erre, hogy ezt megcsináljátok, bevállaltátok. Miért csináljátok? Igen, mert az egyik oldalon vannak csomó kaja, amit kidobnak, a másik oldalon meg van egy csomó ember, aki nem jut hozzá ez az élelemhez, és visszakötöttük a kettőt. Miért válasz benne szerepet? Valamiért csinálod? Hát mert jó a társaság. Mi az ember szeretne jót tenni? Valami hasznosat. Persze nem lehet minden élelmiszer hulladékot felhasználni. Ez például a Nagyvásárcsarnok alagsorának egyik kukája. Ide dobják ki az állati eredetű élelmiszer hulladékot. A Food Not Bombs nem csak azért, de azért is főz vegán ételeket, hogy ne legyen egészségügyi kockázat. A gyümölcsök azok a salátákban mennek, és utána kiválasztjuk azt, hogy mi megy a két fő menübe, a levesbe, illetve a másodikba. Tök jó állapotban van. Ebből látszik, hogy egyből közvetlenül a zöldségetektől kaptuk. A rászorulóknak rólunk, mert ott vagyunk 2 hetenként, megbízhatóak vagyunk, pontosan kezdjük el az osztást. Jó ételt osztunk, ezért azt gondolják, hú, hát ezek a srácok jól csinálják, akkor jövök mindig. Már vannak olyan emberek, akik a sorból már besegítenek nekünk. Kell akkor egy olyan, aki a péksüteményt osztja. Zsófi lesz a péksüteményes, edényeket összeszedni, azt te fogod, jó? Lehetőleg akkor mindet szedjük össze, jó? Oké, próbáljuk, hogy semmiképpen se hagyjunk szemetet, jó? Tehát majd amikor végeztünk, akkor majd nézzük át a terepet. A metrónál protokoll van arra, hogy az élelmiszer garantált minőségben jusson el az azt hasznosító szervezetekhez. Ez az egész átadás úgy történik, hogy van hozzá egy ilyen nagyon precíz jegyzőkönyv. A kisasszony nagyon módszeresen aláhúzogat, x-elget, pipálgat, és itt ezen pontosan látszik, ugye, hogy mi történik, mit adtatok át, milyen minőségben. Így van, tehát mi ugye termékcsoportonként gyűjtjük össze az élelmiszereket, mivel ahogy itt látszik is, azért ezek az élelmiszereknek nagy része ugye hűtést igényel, tehát ezeket mi is természetesen egészen az átadásig egy hűtött térben tartjuk, illetve elvárjuk azt is, hogy a szervezet a hűtési láncot nem megszakítva vigye el ezt tőlünk tovább, tehát úgy, hogy azt még ma ő tovább feldolgozza, illetve átadja. Az élelmiszer hulladék élelmiszer felesleg felhasználásának van egy morális oldala is. Ha azt mondjuk, hogy ez biztonságos, de már nem olyan jó minőségű, akkor ennek az átadásával nem degradáljuk-e azt,
hát aki ezt elfogyasztja, annak jó ez is. Nagyon nem jó dolog, ha a rászorulóknak rosszabb élelmiszer jut. Ez olyan, mintha azt mondanánk, másodosztályú embereknek jó a másodosztályú élelmiszer is. Ezeket az embereket amúgy is kirekeszti a társadalom, nem kéne ezt még fokozni. Ez igaz, tényleg nem így kellene lennie. Ezzel együtt nagyon sokan vannak olyanok, akiknek minden falat kenyérsegítség. Arra elég, hogy most hazamegyek, vagy elmegyek a fapadra lefeküdni, nem éhesen fekszek le. Az élelmiszer hulladék mennyiségének csökkentése tehát nagyon fontos lenne. Arról nem is beszélve, hogy a túlfogyasztás mennyire elképesztően környezetromboló. 1 kiló marhahús előállításához például több mint 15 000 liter víz kell, 1 kiló sertéshús pedig csak nem 5 000 liter vízbe kerül. Ha volna egy globális élelmiszertermelés nevű ország, akkor ez volna a világ harmadik legnagyobb üvegházhatás kibocsátó országa az Egyesült Államok és Kína mögött. Pedig a pazarlás csökkentésére megvan a megoldás. Elég lenne, ha otthonra okosabban vásárolnánk. A kereskedők pedig viszonylag egyszerűen megtehetnék, hogy felajánlják másoknak azt, amit most még kidobnak. Igény sajnos bőven volna rá.